Dicsértessék a Jézus Krisztus! Hogyan is vihetem Jézus fényét a mai világban? Hogy lehetek én a fény ebben a világban? János Evangélium 8. fejezet 12. verse így szól. Jézus ismét megszólalt, és azt mondta nekik: Én vagyok a világ világossága. Aki követ engem, nem jár sötétben, hanem övé lesz az élet világossága. Nem kell nagy dolgokra gondolni, hogy fények legyünk. Ha már a közösségeinkben fények tudunk lenni, már az egy nagy cselekedet. Kezdjük kisebb dolgokkal, és már azokat a kisebb dolgokat is szívvel, lélekkel tesszük. Már ez egy nagyszerű cselekedet. Biztosan jó lesz az a cselekedet, amit Isten jelenlétében teszünk. Ezt mondja nekünk Don Bosco. A közösségeinkben minden cselekedetünket szívvel, lélekkel csinálunk, és Isten jelenlétében tudunk fények lenni a világban. De hogy hogyan is lehetsz te a fény a te közösségedben? Elsősorban a legfontosabb, hogy imádságos életet éljünk. Merjünk Istenben bízni, tegyünk le neki mindent, bánatunkat, örömünket, ami nyom minket, mert Isten mindig velünk van. Fontos, hogy békések legyünk. Hogyha valami konfliktus van a közösségünkben, legyél te a béke hírnöke. Legyünk hitelesek. Mutass jó példát a közösségednek. Add oda az életedet. És ez most nem szó szerint értelmezendő, de ha már azzal, hogy meghallgatod társadat, vagy közösségtagodat, vagy akár egy családtagodat, barátodat, már azzal odaadtad az életedet neki. Legyél figyelmes, és add oda neki az idődet. Legyél te is fény a világban. Dicsértessék a Jézus Krisztus!